Sziasztok! Többen kérdeztétek, hogy mi a titka az előpárlat elválasztásának, mit kell csinálni ahhoz, hogy ez rendben menjen. Gyors tipp, semmi extra. Gyakorlatilag azt kell figyelni, hogy az üst hőmérséklet, a sisak hőmérséklet mikor ér el egy bizonyos szintet. Nálam ez jellemzően 77-78 fok, olyankor már intenzíven megy az üvegfelületeken a lecsapódás, a kicsapódás. Látjuk, hogy szépen folydogál vissza a párlat a hidegebb üvegfelületen. Azt is látjuk, hogy a fejhőmérséklet is nő. Ilyenkor lejjebb vesszük a gázfűtést, takarékra tesszük, megnyitjuk a vizet, és gyakorlatilag a víz finom adagolásával hagyjuk felfutni a fejhőmérsékletet az előpárlat elválasztás hőmérsékletéig. Ahogy vesszük vissza a vizet, úgy nő a fejhőmérséklet, és aztán szép lassan ugye az epruvettán vagy a tömlőn közvetlenül elindul a kicsöpögés, és gyakorlatilag, ahogy korábban is mondtam, mindig végig a vízzel tartjuk a stabil fejhőmérsékletet, és ezzel tudjuk akár 10 fok pontosan stabilizálni a kívánt párlat hőmérsékletét, vagy a gőz hőmérsékletét, ezzel pedig nagyon precíz előpárlat elválasztásra van lehetőségünk.